Okay. Ki ez az ügyes? Az a Mihály. Sajnos tuskapott, de látszik a jó mozgásán. Ez a szülők gyereke. Hát most megint tuskapott. Igen, ez a Mihály gyereke. Mihály? Igen, a Csányi Mihály, az a másik. Az nagyon igen. Nem azt mondom, hogy ügyes, hanem Szadharvát. Az a baj, hogy az apukája tőrözött. Veszük hangra is? Igen, mondják. Szólunk tőrözött, és azért azt hiszi, hogy ez tőr. Különben nagyon ügyes a gyerek. Jól festett a fehér tudva. Csak a lábával van egy kicsi gond. Semmi gond. Jó van. Semmi baj.